A Szerendip nővérek. Sok-sok évvel ezelőtt a gyönyörű Szerendip birodalomban élt egy király és a három lánya. Eleonóra, Lúcia és Iréne. Ha azt gondolnánk, hogy ők hárman voltak a birodalomban és a király őrzői és védelmezői, tévedünk. Segítség! Hol van a csillogó páncélú lovagom? Hol van a herceg fehér lovon? Az álomhercegem? Jaj! Te meg mit akarsz? Hercegnő, nem jönnél ide inkább te? Mit keresel itt? És hol vannak a birodalmunk lovagjai, amikor a hercegnőjük nagy bajban van? Biztos nem azt lesik, hogy mikor kiált segítségért az úrnőjük. Mondtál valamit? Semmit. Az égvilágos semmit. Sietnünk kéne haza, felkészülni a bárra. A nővéreid már biztos várnak rád. A három Szerendip hercegnő ünnepségei messze földön híresek voltak. Húhú! Az apánk nincs most itthon, úgyhogy a palota csak a miénk reggelig. Ó, sajnos ma is. Hiába próbálkoztam, ott szenvedtem, de semmi. Nem jött a herceg. Én ezt nem értem. Mit ronthatok el? Vagy rosszak az energiáim? Ó, ez az egész a rossz energiákról szól. Jobb lesz, ha most elmegyünk aludni. És aztán reggel lehet, hogy az álomherceg fog ébreszteni bennünket. Igen, de mi lesz így a fényes ballal? És mikor csináljuk meg a körmeinket? Ó, a körmök! Ne! A király égtelen dühös volt a lányaira, de nem tudta, mit kellene tennie. Egy nap magához hívatta őket. Lányaim, íme őseink legendás tekercse. Veletek együtt fogom most megnyitni. A tekercs az uralkodó három bástyájáról ír a vezetői, a látnoki és az együttérző képességéről. És a Szerendip birodalom igazi uralkodójáról, aki megtalálta a birodalom valódi lényegét, aki talán az álomherceg. Tényleg, miért nem hívjuk meg a szomszéd királyságok hercegeit versenyezni? Hát, ha köztük van a birodalom leendő uralkodója, nem? Ez nagyszerű ötlet. Még egy mulatság, juhú! Nem. Szerendip földön mindig a sors döntött. Nektek hármótoknak kell útra kelni, hogy megtaláljátok a birodalom igazi királyát. Így kell tennetek, lányaim. Akkor nem lesz bál? Jaj. A hercegnők hajnalban útnak indultak. Úgy döntöttek, hogy mindhárman más irányt választanak, hogy megtalálják a leendő igazi uralkodót, aki talán herceg lesz, és elhozzák apjuk elé. A végső döntést a királyra bíznák. Megor erdejében Eleonóra egyszer egy labirintushoz ért. A bejárat előtt egy unikorn is állt. Üdv, hercegnő! Mi járatban errefelé? Én az igazi Szerendip királyt keresem. Szeretném, ha nem állnál az utamba. Hogy állnék egy hercegnő útjába? De ha a birodalmad igazi uralkodóját keresed, azt itt a labirintus végén meg fogod találni.
Figyelmeztetlek, hercegnő. Ne feledd, honnan jössz, és mindig tudni fogod, hogy mi a következő lépés. Mindig segíteni fog, hogy a jó irányba indulj el. Eleonóra megfogadta a tanácsot. Emlékezett az előző folyosókra, és elkerülte a csapdákat. Így végül sikerült megtalálnia a labirintus kijáratát. Bravo, hercegnő! Látod? Egy kis irányérzék, és már meg is van a saját ösvényünk. Hogy kerültél ide? Ó, ez nem fontos. Az a fontos, hogy visszatérj a királyságodba. Az igazi uralkodód ott fog várni rád. Kérlek, fogadd el tőlem ezt az ajándékot. A hercegnő boldogan hallotta, hogy az álomherceg már a palotában vár rá. Azonnal el is indult. Közben Lucia egy fjordhoz ért. A partján rengeteg állat várakozott, hogy átkelhessen a túloldali legelőkre. Eltévedtél, hercegnő? Ami azt illeti, igazából nem. Én a jövendőbelimet keresem. Tudod, Serendip valódi urát. Csak úgy megsajnáltam ezt a sok állatot. Jó lenne egy híd, hogy átjussak. Hiszen tudsz nekik segíteni. Az emberek képzelő ereje nagy. Ez egy elvarázsolt fjord, amelyen hidat tudsz építeni egyedül a képzeleted erejével. Csak tisztán kell látnod, milyen hidat akarsz. És arra koncentrálj. Vigyázz, mert ha nem sikerül, a híd összedől. Lucia így is tett. Elképzelhetett volna egy nagyszerű hidat, amelyen át tud kelni, és folytathatja útját. De ő a várakozó állatokra is gondolt. Ezért egy még nagyobb és erősebb hidat képzelt el. De a híd túl bonyolult lett, és nehezen tudott összpontosítani. Ezért többször összeomlott. De végül elkészült. A hercegnő átkísérte az összes állatot. Pompás! Látod? Az ember mindent el tud érni, ha tisztán látja, amit akar, és arra összpontosít. Fogadd el ezt az ajándékot! Ez a híd a te képzeleted kézzel fogható szüleménye. De ideje visszatérned, hercegnő. Serendip igazi uralkodója már vár rád. Tessék! Honnan? Ég veled, hercegnő! Lucia kicsit zavartan indult vissza a palotába. Ez alatt a pikobogyó erdő sűrűjében... Hercegnő, minden rendben? Oh, hol vagyok? A mi otthonunkban, hercegnő. Nemrég érkeztél és elájultál. Ez a család a pikóbogyó dzsungelben él, amiről a palotában nem is hallottál még. De ők boldogok itt, és elégedettek azzal, amiük van. Mégis miről beszélsz? Nincs semmiük. Bocsásson meg, hercegnő, de ön téved. Itt van a férjem, és itt van a fiam, és van friss levegő és napfény. És van friss víz is, és terem zöldség, amit megehetünk. Mégis mi kellhet még? Ez nem élet! Nincs is személyzetük! Igaz, tényleg nincs, de nem is lenne rájuk szükségük. A nagy otthonukban. Iréne elhallgatott.
rájött, milyen hamis képe volt az otthonról. Az otthon ott van, ahol a család. A boldogság és az öröm jelenti az otthont, nem a csillogás vagy a szőnyegek. Melegség öntötte el a szívét. Hiányzott az apja és a testvérei, és hálát érzett, hogy hozzájuk tartozik. Szomorú, de hamarosan ki fogják vágni az erdőt. Utakat kell építeni a szomszéd királyságokba. Úgy látszik, a palotában senki sem érti, hogy mit is jelent az otthon. Én ezt nem engedem. Nekik ez az otthonuk, ahogy nekem a palota. És amint visszatérek, leállítatom az erdőirtási munkálatokat. Kitalálunk más megoldást. Semmit sem ér a béke, ha más otthonát kell lerombolni, érte? Az unikorn is boldogan hallgatott. Hálából egy láncot és egy medált ajándékozott Irénének, aki azon nyomban visszaindult otthonába, feladva eredeti tervét. Így történt, hogy a három hercegnő egyszerre ért a palotához, ahol elmesélték egymásnak kalandjaikat. Amint beléptek a várkapun, mindhármuk medálja varázslaton ment keresztül. Eleonoráéból jogar lett, Luciáéból kristálygömb, Irénéből pedig korona rubin szívvel. Mi történt? Ezennel meghajlok a Serendip nővérek előtt. Te? Lányaim, beteljesítettétek az örökséget. Milyen örökséget? Serendip egy elvarázsolt királyság, amely három nővérre várt, akik a legenda szerint együtt fognak uralkodni a királyságon. Ti vagytok a három bástya, a vezetői, a látnoki és az együttérző képesség. Hosszú évek óta ti rátok várt a birodalom. Én csak a gondnoka voltam a királyságotoknak, lányaim. Miközben az igazi uralkodót kerestétek, az eseményektől olyan dolgok születtek meg bennetek, amiket nem is sejtettetek. Pontosan ez Serendip igazi szelleme. Ne feledjétek, hercegnőim, akit kerestek, az ti vagytok. A nővéreket átkísérték a trón emelvényig. Amint elfoglalták helyüket, a palota és a királyság kivirágzott. Új képességükkel a három nővér három változtatást vezetett be a birodalomban. Eleonóra a királyság sokszínűsége miatt létrehozott egy sokszínű tanácsadói testületet. Lucia egy jól képzett társadalom képét látva új oktatási rendszert épített ki a fiatal nemzedéknek. Iréne pedig bátor fejlesztési projektbe fogott, szem előtt tartva a környezet védelmét. Ezt elnevezték fenntartható fejlődésnek. A Serendip királyság új életre kelt, mert megtalálta igazi vezetőit, akiket csak úgy neveztek, a Serendip.